Mi fekszünk Várj ott, kicsit. négy. Most elvileg látod. Tudsz fülelni. A privát Igen. beszéd be volt pipálva nekem. Igen, ilyenkor bepipálódik. De én azt mondom, hogy nyugodtan gyere a bokorba és hallgatod. És Jaj. adj tanácsod, hogy mit mondjak, tudod ez? Ilyen mesebéli ízét tudod, hogy sugdolozol a bokorba, és akkor szavazhatsz, hogy mit mondjak. Akkor mire kell rámenni? Itt a tábor. A hálózsákra, igen. Tábor és pihenés. Menü. Be akar fejezni a napot. Ja, te rámentél, mi? Igen, rámentem. Na, tudsz beszélni. A őszhajú csávóval is. Mikor figyeld a felkiáltó jeleket és beszélj mindenkivel. Ja, hogy ezt mondod, ilyenkor érdemes beszélgetni velük. Igen. Ilyenkor leginkább, de amúgy is érdemes mindent elnyomni nála. Nem tudom. Én gondolom összes goblinra, amit te görtél. Mondjuk azt, én úgy is szeretek goblint. Ő egyes se ölt meg, de igen. Ahogy igen. True. That was fun. Still, I would have liked more for my trouble than a pat on the head and vinegar for wine. Azt is lehet. Hát amiket bevasszunk. It's a heavy, rich red, dry and sharp. See what I mean? Awful. All I want is a little fun. Is that so much to ask? Ezt megkérdezzük az elsőt. Osztalok azok, hogy tegék minőség. By the hells. Sex, my dear. A night of passion. Just to be clear. Can you imagine? Ez a harc is neked. Don't let me keep you. Szomorú lett! És mi lenne, ha egy női karakterre beszélnék vele? Ő akkor szerintem sármosabb. Akkor lehet az összes lehet hozni, hogy összejöjjenek, nem? Szerintem simán. Na, az miért jött ide? Mert én irányítom. Ja. Nem, szerintem a fő karaktered van most ővel nem tudsz külön beszélni. Nem, itt a fő karaktered a fő karakter, az a lényeg. Jó, de várj, megnézem akkor, hogy működik. Szerintem nem tudom, nem működik. Nem? Nem tudnak egymásról beszélni. Vagy most mégis? Lehet. Látod? Ugyanúgy megvan a beszélgetés. Igen, de elvileg nem kéne. De ugyanaz. Ős hiszik belőle. It's a heavy, rich. See what I mean? All I want is a little fun. Is that so much to Ugyanaz. ask? Töltsenek minőségi időt együtt. Azt is lehet, vagy itt is megkérdezed, hogy mit mond. Tényleg igen. Sex, my dear. A night of passion. Not with you. Just to be clear. Ugyanazt mondja. Can you imagine? Akkor lehet mindenkinek ezt mond. No. Anyway. No. Jó van, akkor nem lehet semmit csinálni. Én próbáltam a belsős karakterekkel beszélni, a belső karakterekkel, de az nem működött. Valami olyasmi volt, hogy a fő karakteremmel kell velük beszélnem. Itt van a druida is. Hát beszélj mindenkivel. Beszélek vele. Go on now. Don't waste a night like this talking to me. We'll discuss your problem tomorrow. Ő is tiszta vér. Hát ő is harcolt. Gondolom megint elvenem egy italt. Ja. In truth, I rarely imbibe. The stuff goes right to my head. Before you know it,
I'd be breaking into song or declaring love to the first person I laid eyes on. Arra jó. Then you have never heard me singing, which makes you very fortunate. I'm sure there are. You strike me as extremely resourceful. But there are many grateful people here who want to spend time with you. I must not keep you all to myself, as enjoyable as that may be. Go on, enjoy yourself. Seek out some wine before it runs dry. There are a lot of thirsty people around here. Tényleg keresünk bort, várjál. Ha már ezt mondta, valahol biztos van. Én sehol sincs. Nincs, akkor ez nagy átbaszás. Hát igen, itt nem látok sehol bort. Na, beszélj akkor mindenkivel végig. Az a baj, nem tudom, hogy saját emberével kezdjem, vagy hogy legyen ez? Vagy hát igazándiból fontosabbak azok a sajátok. Beszélek Gével. Ezeknek semmi. Ja. Várj, mit mondod? Köszönöm. Nem tudom, mit mondod, azt mondod, Azt írja, hogy köszönöm. Igen, azt hiszem csak ezzel kezdte. Ja, az is jó, az is jó. Ezt mondom. Come now. This is a night for celebration, suspicion. Thank you for seeking me out. Amid all this merriment, I wasn't sure we'd have a chance to speak this evening. Were our bond a little stronger, I might even have shared a moment of magic with you. Alas, magic. our fledgling acquaintanceship has not yet taken flight. Such intimacy will have to wait. Itt mindenki Another night, tudnak. perhaps. Igen. Ennyi volt, meg is beszéltük. Hát ezt jól megbeszélték. De majd a random beszélgetés és az elnyomogathatós dolgokat érdemes elnyomogatni. Hát ővele szerintem nem ért. Nem? De ne beszéljek vele? Biztos tök fontos dolgokat mond. Nem tudom, mi beszél vele. Why, you're naming, quite obviously. That ballad was but a crude preview. Nem tudom, ezeket nagyon megnézzük-e, vagy így átugorgassam, vagy hogy. Hát én mindig elnyomogatom, azt tudom, de az egy dolog. Ja. Elolvastam, aztán nyújtom is a space. Vagy mit. Ja. Én is előbb elolvasom most így, miatt kimondaná. Igen. Ez mit? Ja, mi volt az? Az, hogy neki milyen ötlete van. Ja, amikor azt meg lehetett hallgatni. Igen, az vicces lehetett. Volna vala. Még ott van. Far too much. This is the very problem. If you could set aside your many triumphs, carry out one defining act, not to belittle your achievements to date, of course, but besting a dragon, a giant, a god, perhaps. I must deliberate. Go, enjoy your evening. I shall have work for you in the days to come. Jó, ezt is megbeszéltük. Ezek is beszéljük, itt van egy random ijász, meg ilyenek. Azt nem azokkal feleslegesek egy soros dolgok. You have no idea how good it feels to see these people smiling. The singing we could probably do without, but even so, thank you. Na, ő nem akar szexelni. Volt. Ő biztos nem. Hát meg ide ez a... Itt. Azt hiszem, nem, az felesleg, ez a kis... Hát itt nagyon itt magányosan itt állunk. You! Can you keep a secret? Just between you and me, I nick some wine. When the barrel's tapped out, I'll be there to save the night. For a price, of course. Kis köcsök. Marra jó, jó van. Jó, hát még beszélj a saját karakterekkel, akik én úgy látom, hogy a többi az nem fontos. Beszéltem Astarionnal, Hát beszélj ő vele. Ja, vele nem, csak átállt. Ott fogta a fakardját, vagy mit? Screaming Miyogi's legs from its belly to fashion into blades. Yet they could not match your nerve today. It was enough to drive me to madness.
smell the blood on you still. I smell your sweat. I mean to taste it. Csodás. Akkor értem, hogy már miért mondták azt, hogy randi szimulátor. Ez egyébként... Igen. És mindenkivel lehet? Azt mondom, hogy vele is, meg utána a másik. Hát... Nem igazán. Majd gondolkodom rajta. You know the fortune of my company. Another fortune yet stands before you. A warrior's flesh, rarely tasted. Think if you must. The chance will pass come light of day. Akkor beszélsz vele is. Ja. Ő is fel fogja ajánlani 200%. Would you look at this place? All these people happy because of us. It's nice to be somewhere where good is still possible. And with good potations too. És én így csak egy szart ittam még, amit már ezért főbontott. Hát válasz. Fuck yes. I'm celebrating my freedom and our friendship and these folks' bright future besides. All I need now is a fire retardant lover to get lost in till sunrise. Én Astarionnal akartam. Az nem fog menni. Szomorú egyébként nagyon. Szerintem a fő karakter miatt mondta ugyanazt a izének itt. Érezd jól magadban este, ez úgy hangzik, mintha ilyen lekoptatás, tudod? Hát igen, nem tudom. Come on. Let's not spoil an effective thing. Te majd az orkkal jössz össze. I rage, we win. Doesn't need to be more complicated than that. Nem. Ez kupás volt. Ez szomorú. Jó, még ezzel nem beszéltél. Aztán szerintem minden így meg volt. Ja, A zombival beszélni kéne. Az is mond pár ilyen érdekes. Hát, ha vele lehet szexelni. Az. Everyone seems to be in high spirits. Strange. You know who I never thought I'd find myself caring for? Sor, már ki ez a sor? Az az istennő. Az a... Hold. Hú, jó lenne lenni itt valami vicces, amit lehetne mondani. Valami fasságot mondanék most. Hát... Itt csak én, tehát itt én vagyok a király, érted? Csak kire gondolok. Hát igen. Your words, not mine. But not what I mean. I mean... desperate people. Like those refugees. Never gave them much thought. Certainly not that bunch in the grove. Yet we came through for them. We saved their lives. Odd. Nekem a Woody Sheriff jut eszembe a te karakteredről. Nem tudom miért. Lehet kicsit. Ez mint a bor beszélne. Mindegy. Mondja a dumáját. Valószínűleg úgy sincs értem egyébként mire kattintasz, tehát hogy ez alapvetően nem csinál semmit szerintem. Hát, nagyon szerintem nincs. Csak egy üveggel? It's quite a bottle. I liberated one of the finer vintages earlier. Best enjoyed someplace private, I think. Örömmel, ha már másikkal nem jött össze. We should wait a little while. Until the others have drifted off. De én a démonnal akartam, azzal már nem lehet, az lekoptatott? Nem tudom, mondom, én azzal alig beszéltem. Best not keep me waiting. I'd prefer not to entertain myself. Amúgy, hogy jobban spanoljanak vele, de az apróbát följebb kell vinni.
Mindjárt nézem. Ami elég gyenge most igazándiból, ha nyomsz egy tabot, karakter sheet és lent. Ott van ilyen csúszka, piros és zöld. Várjál. Engem még jobban utálnak, mint téged. Megvan? Csúszka... Tab, a harmadik fönt, és ott legalul ilyen a csúszka. Városkön karakterlap, nem... Karakterlap az. Karakterlap. Ja, értem. És ha rámész ott a arcod képére, akkor ő megvan van egy kis szöveg is. A lényeg, hogy ezt is érdemes fölvinni. De várjál, most akkor cserélgetnem őket, hogy lássam, hogy melyikkel milyen a kapcsolatom, mert csak a 4-et látom. Igen, cserélgetni kell őket. Hú, de rossz. Igen, ugyanúgy, mint az inventoris dologhoz. Jó, beszéltünk mindenkivel, aki fontos, ja. Többit azt rád bízom, lehet aludni. Jó van. Akkor a... De várjál, még nem. Hoppá. Akkor a többi női karaktert később fektetjük meg, úgy néz ki. Ennyi. De egyelőre nincs is túl sok. Beszélek pár randommal is, hogy mondanak-e valamit. Csak egy sorosaik lesz. Várj, a zombi, tényleg a zombi. Beszéltem párral, de nem voltak érdekesek. Hát beszáll egy édes hármasba, tudod. Nem is mond semmit a buliot. Nem. Be van nőve az orrán a bőr. Igen, amúgy. Jó van, párbeszéd befejezése, szerintem már csak a bor beszél belőle. Nagyon kész az öreg. Na, akkor lehet aludni. Ja, aludjunk. Már elegem van a piros arcból. Ja, és itt írja, hogy miket fog felhasználni, az a... vagy várj. Igen, nyomd az Auto Selection, és utána azt túl fogja tolni a 40-et. Szóval nem 40 lesz, hanem 43 vagy ilyesmi, igen. És utána kattints le pár dolgot. Ja jó, egy hagymát levettem, vagy mi? Akkor, hogyha 40 akkor... Vagy egy... Elvileg 40 lett. Ja. Akkor nyomd meg. Teljes minden. Buzz of celebration quiets to a soothing hum as you approach your bunk. Tudod, már nem véres, csak lila foltos a karakter. Most én magamat látom. Ja, és itt ha akikkel összejött a duma, azokat dobná ide be? Igen. Megbeszéltem vele, találkozok, és feküdj le egyedül. Ez a forever alone. Figyelem az álmodot. Your heart skips a beat. What treasures might this night bestow? De amúgy tuti van... Mindig fülre kell kattintanom. Ja. Jaj, privát moment, én nem tudok kapcsolódni. Nem tudom mit csinálsz, de akkor én nézem, hogyan fekszem az ágyban. De amúgy tuti van meleg karakter is, 200%. Szerintem biztos megoldható. Vagy lehet, hogy az appróválod a izével, Astarionnál nem jó. Ja, mondjuk igen, tényleg az is lehet. Lots of people make promises. Few keep them. Mi fekszünk a 4. Most elvileg látod. Tudsz fülelni. A privát beszéd be volt pipálva nekem. Igen, ilyenkor bepipálódik. De én azt mondom, hogy nyugodtan gyere a bokorba és hallgatod, és adj tanácsod, hogy mit mondjak, tudod ez? Ilyen mesébéli ízét, tudod, hogy sugdolozol a bokorba, és akkor szavazhatsz, hogy mit mondjak. Jaj. Várjál, miért csak olyan gyökér beszólásokat lehetne ilyenkor mondani? A barátság. Friendship. Very well, have it your way. Friendzone-ba raktam. Hát igen. Now tell me something about yourself. And no tadpoles, dragons, marauding goblins or anything like that. Something about you. Én azt hittem, hogy szexre lesz csak nem beszélgetés, tudod, én nem ezért jöttem. Hát az előzőben nem a 4-es kellett nyomni. Ja, tényleg?
Nem, amúgy, hát igen, tényleg zónolva lesz. Én na mindegy, nem értek ehhez. Meggyőzöm, hogy ez ő beszéljen. Úgy sincs jelentősége. Használnám a izét, Nem, most szerintem nem, ez még nem gáz itt. a képességét használnám, hogy meggyőzzem őt. Igen, nem, amúgy, hogyha vele van meggyőzés, akkor azt nem tudod Don't laugh, but I'm not quite sure I have anything to share. When you worship Shard, secrecy is everything. We'll sacrifice our own memories when ordered to. A lot of the little things, they're lost to me right now. Mondanám, hogy inkább ígyunk. Please, enough Hisz, hogy about me. borívás nem megoldás. A Sharing's borban a bad for my megoldás. complexion. Hát igen. There's still plenty of wine, and the whole night is ahead of us. Jó, bepasszunk. Leítatjuk a parazitát az agyunkban. Nem is baj, hogy nem jött össze, mert az asztaljánról megyünk. Nearly light. The others will be awake soon. Nézzük a szemébe, romantikus momentumokat csináljunk. What? Mi ez? Az a átalakulás. Ja, ezzel úgy elbasznám a pillanatot. I know. Very sweet to notice. Thank you for last night. Me too. She trails off. You read an invitation in her eyes. Hagyd elmúlni a pillanat. Az. És az inside nem jön be, akkor meg mi van? Ja, hát akkor nem tudom, akkor hát ez az opció nincs itt, vagy nem tudom. Ilyen. Mondtam, hogy nem volt elkurva, ez még így. De attól még, mert éjszakánként van egy ilyen, attól még nem randi szimulátor. Hát igen. That didn't hurt, did it? Várjál. A fájdalom megint. megérted? Ez mi ez? Nekem most Megint még privát lett? egy sziklát látok, meg ugyanazt, amit az előbb tudtál választani. Ja, nem tudom. I should think so. Let's head back, if we must. De ennyit csak mondtam neki, hogy azt Ja, most megint meg lett ismételve az a mondatkör. nem, Az fura. nem. Neked valami bebugzódott. De meg volt az első, aztán pedig let's get head back. Na mindegy. Várjál, valamit tudok I hallgatózni. trust you enjoyed your evening. It may be some time before you're afforded another such night. There is much to be done. I'm certain a Most cure miért for én you can be beszélek found vele? in Nem tudom, Moon's hallgatózok. towers, but Jó van. it's complicated. The journey specifically, it's extremely Mert én perilous. nemrég értem vissza a Though it seems szórakozásból, és you're téged Igen. kapott el. Összekevert minket. Jó, úgy hasonlítunk. Igen. Várjál. De ez a tuma. Hármas. Nyom, az legyen? Nem tudom, mondd a hármas, Választani, mondd a mert hármast. I won't be held accountable just because you're naive enough to expect easy answers. Now, allow me to continue. To get to the towers, you'll need to pass through a terrible place. A cursed place. This curse shrouds everything in shadow. You will not find life, light, or anything natural there. Any who linger are twisted by the curse. They become shadow beings, tormented, dangerous souls. Melyik legyen? Mit javasolsz, mondasz neki? Kettes. You could go overland, along the risen road or through the mountains. Easier at first, but you'll run into the shadow curse eventually. You could also go under. There is a tunnel somewhere in the ruined temple of Seluna.
It leads to Moonrise Towers through the Underdark. Long ago, a man called Ketheric Thorm built a secret stronghold deep down there, before rallying a whole army of Dark Justiciars, Shah worshippers. Dark Justiciars. Must see for myself. Aradin and his lot were looking for a way down there. They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this stronghold, Ketheric's forces could access both the Temple of Selûne and Moonrise Towers. But he was defeated before he could launch an attack. If you can find this place, I'll wager it will reveal a more direct path to Moonrise Towers. And maybe even bypass the worst of the Shadow Curse. You'll need to pick it up where Aradin left off. Find the hidden entrance. It's somewhere in the Temple of Selûne. Hol menjünk, vagy nem tudom, ennek most van értelme, hogy mit Nincs mondunk. jelentősége, amiket gondol. Mindegy, mond akkor kettest. Anything is preferable to risking the Mert lehet majd Shadow még Curse. kitalálom, I hogy would like to másik join izébe your menjünk, de... camp, if you allow me. I can offer my skills, my counsel. I've long sought to return to Az izgalmasabb helyen kell menni, ami jobbnak hangzik, It tudod. seems our fates have aligned. Lehet, hogy Hát, igen. nagyobb szopás, de hát na. Na hát akkor velünk jön, az jó. Megkérdezzük miért. Unfinished business, and a lifetime of regret to repair. I helped overthrow Ketheric Thorm and his Dark Justiciars years ago, but I failed to prevent him from unleashing darkness across the region before he was defeated. I spent years researching the curse, trying to put an end to it. Nothing has worked. Yet, if I can join you and get close to Moonrise, perhaps I can lift this curse. Same as you may find a cure for your Lehet infection. nem is akarom, mert annyi féreg van az agyamban. Miért a növényeket látom? Egyébként szerintem ez kamu, amiért oda akar menni, szerintem összefeküdt pár őzzel, itt nyomott egy kruppent, vagy valami ilyesmi. Most menekülj. Most menekülődik meg. Vagy medvével, ki tudja. Medvé, amikor medve volt. Igen. És jön a medvének a férjurasága, és az meg akarja őt enni. Ja. Hát nem tudom, megkérdezik, hogy mennyit akar még mondani, mert én mondanám, hogy akkor menjünk, csak nem tudom mondani. Melyikre? Mert akkor menjünk, az Szerintem... gondolom, hogy zárja. Szerintem igen, de és szerintem nincsen semmi extra info, amit el tud mondani, a lényeget elmondani. Akkor menjünk. Már annyira nem akarok a dolgaiba belefolyni, tudod, már nekem kezd kínai lenni, max magamnak majd. Akár most is beszélhetsz mindenkivel a followerek közül. Ja, jó, beszélünk ezzel. Először. What's on your mind? Jel fejemben az, hogy nem jött éjszaka. Nem volt ott. Úgy ezeket is végigbeszélted vele, és némelyik cuccot apróbált. Ja. Nem tudom, végig dumáljuk. Ráérnek ezek, nem? Igen, de el is nyomogatod, hogy dumálod, aztán nyomogatod a space, hogyha elolvastad. Egyelőre nem tudom. Mondjuk most elég sok duma volt, elnyomkodni szóval, nem akarom. Csak úgy. Akkor csak beszélj velük, és van még valami extra. Nem szereti a csápokat. Engem olyan palira igen. kész ki. Mesélj magadról, tök random. Mit? Én csak azt látom, hogy continue. Ja. Continue. Mesélj magadról, olyan, mint arra szavaztál volna. Én azt látom, continue. Ja. Who knows? Drow? Mind flayers? Death? Hopefully not ours. But maybe answers. If we can convince the right people to talk. Nem, nincs rá szükségem a csapatomban. Akkor lehet nem fognak mondani semmit. Sőt, ő lehet, szerintem ő fog. Meg ő is. Jó, de ha nem akarom, hogy még elinduljunk. Nem kell indulni, beszélj velük. Ja, jó, akkor csak beszélj. Most megint akkor indulunk el, ha escape-elünk. Ja. Hát ő vele még. Itt van egy jó pár dolog. Azt hagyjad. Jó.
most a followerjeiddel beszélj, ő nem follower, mert ő... Ja, akkor ő nem még erre nem pingeltél. Mi ő follower lehet? erre. Majd egyszer igen, most ezzel kicsit előttem a Ja. point, de igen, most csak a táborban van. Ő sem mond semmi extrát. Nem szól semmit be a tegnapi semmiért. I expect I am your first. Tényleg vele is lehetett volna. Itt lehettek volna itt opciók. Hát igen. Of course you haven't. They would have cut you from navel to neck. You are no less alien to me than I Hogy am to mutogat? you. Igen. Your kind, but I do not often encounter them. Szerintem meg van Large, sértődve. fleshy nose of yours looks like a mistake. Az az, hogy ő nem hisztizik, ő mindig ilyen. Igen. Ja. Ezt mondom neki. Az is le. Ja, már nem is mondom, ez is jó, hát ezt mondom. Decadent then, lacking in economy, like so much of this world and its undisciplined people. I understand much beyond your comprehension. More to the Ups, point, elnyomtam. I know the cure for our condition. It is imperative we locate a creche. You do well to observe more and question less. Most nem látok semmit. Ja. Jó. Yes, in great detail. It starts with a fever and memory loss. Then you start to hallucinate. Your hair falls out and you bleed from every orifice. Your bones will change form. Your jaw will split to allow room for 4 great tentacles. All skin will turn to gore and be shed to reveal new flesh underneath. Jól hangzik. Then you have ceased to exist, and a mind flayer is born. Mizel? Words forged in steel. May your actions express the same metal. We must find my kind and be rid of the parasite. It's as simple as that. The first symptoms should have long since started, though. That is what puzzles De me. az ő fajtájával nem is találkoztunk még, csak ő vele. Igen. Egyelőre. Igen, hát nyilván fogunk valószínűleg. de Elvileg ez- valami keltető van itt a környéken, azt mondta az a tiefling, amelyiket még földre kényszerítetted jó pár része ezelőtt. Ha? August. Hát, amit gondolt. Mindegy. Yes, if you give it no further thought. But anomalies lead to surprises. Bad surprises. Yeah. Besides, what hasn't happened may yet come to pass. De ez milyen szutum van? Hát... Hát, ahogy I gondolt. have a confession. I was too hasty to judge you. I thought you witless, gutless, unimpressively bland. Én meg még az elején úgy voltam vele, hogy halljon meg, tudod, amikor ketrecben volt. Igen. Mert én nem akartam mindenkit megmenteni, tehát én nem... Hát akkor ezt. Ne. Yes, all that is true. I am cold as the sea of night. But you have stoked fires I didn't know I possessed. Fejszékit akarja. Igen, igen. You would tear the horns off one dragon for plunging into another. You've gained my respect, and more still, my yearning. When I come near, your odor alone is enough to make my neck sweat and my hairs stand on end. Van egy beteg követőm. Igen. Csak egy szóval, fúj! Azt nem mondom, nagyon bunkó lenne. Vározom, még egy gondolat. Szóval, hogy mindenkit szivatok, utána meg majd a játék vége, az lesz, hogy mindenki ki akar nyírni, tudod, mert... Kb. Úgy, igen. Ez jó. If you must know, Vlakith requires everything of her children. I can't count how many bruises I've inflicted. Can't measure how much blood I've drawn in the undying queen's name. És így vigyorog ezen. Red and death black. My mind is silver, and my body steel.
I am what I must be. Say what I must be. To survive every beast I face and every wound. Baldur. Azért fejszaja. Hogy boltaja. Vagy fejsze, az nem Baldur, Baldur a kicsi. Akkor fejsze. Én mondtam Nem a rosszul. fejsze a pici. Nem a fejsze a pici. Várjál. Perhaps later. Fejsze. But I want it all the same. Te a Baldur a kicsi. Do you? És te? Mit mondott? Ja, jó, már így meg. Ezek a dumák. És képzeld oda, hogy szarkasztikus. Jaj. De még kíváncsi lennék, hogy itt van ilyen kavarás, hogy ha az egyitek ezt mondom, akkor itt ilyen problémák lesznek, tudod? Hát, nem tudom. Így nem próbáltad ki, mi? Nem. I won't be your girlfriend, but I will be your lay. Yes or no? Hát akkor nem, én barátnőt szeretnék. Ennyi. Your loss, I fear. One day soon. Nem is gondolkodtam a nemen, így érted, az így. How my fingers on your skin might have felt, and you will wish you could return to this lost moment. Ezt jól megbeszéltétek. Igen, teljesen jó. Na jó, ezt kibeszéltük, őt is megbeszéltük. Hát ővele sokat nem beszéltem, mert rakat választhatom van még, de igen. Utána azzal beszélünk. És én is jövök így. Hát igen, erről mindenképp beszélnünk kell. Csak azért akarok vele beszélni, mert ott van, mint opció. I can't recall the last time I shared so much with someone. Maybe I never did before. It meant a lot to me. You meant a lot to És me. majdnem az előbb lecseréltem egy orkra. De ez is sokat ér. I hope so too. Though I'm not sure what kind of courtship will be afforded, given all that we're facing. But if you want to see Nem, majd mindketten polipok leszünk, együtt lehetünk akkor is. Ennyi. Csak pozitív van. Ez olyan már szokásos. Ja. Mondjuk, hogy azt lehet. You already know my biggest secrets. What more can you ask? She took me in when no one else would. Mindegy, szerintem azt is lehet Without her, I nyomni. wouldn't be alive. Azt is lehet. She's my mother. She nurtures me, cares for me, loves me. Don't believe the lies the Selenites tell. Igen, olyasmi. What? Besides my life's calling and the greatest problem I've ever faced? Well, I like night orchids and can't swim. Is that the sort of thing you meant? Ilyeneket szoktak Tinder profilba beírni. It's a deal. No, I can't. Quite literally, I mean. With my memory suppressed, I can't betray Shah's secrets. But I can't remember much of myself either. If I manage to return to Baldur's Gate and fulfill Shah's mission, then my memories will be restored. Mindenki Baldur's Gate-be akar menni. Majd már annyira emlegetik. Mi ez? Of course. It is an act of faith, not to be undertaken lightly. Shah will reward me when I succeed. Ez a furcsa, hogy mindenkinek olyan szép fehér foga van, mit tudom én, és itt mivel ápolták a fogaikat? Mindenkinek rohadt fogod, amúgy igen. Az lehet. Én fogjavító, elvisz a fogorvoshoz, és ez egy ilyen gélszerű varázsló. Igen. Milyen mortos. Szerintem más nem nagyon lehet írtam. Jöjjön velünk amúgy? Mondjuk ki kell dobni valakit. Hát igen, most már mindenkinek van ilyen, te föl tudod őket hílelni. Ja. Most föl vannak hílelve, választhatsz másik. Beszéljünk az ork, nem ork, démonnal. Hey, soldier. The year, 10 air.
place. Sleepy little town called Baldur's Gate. Our hero, Karlak, a knock-kneed delinquent from the outer city with everything to give and nothing to lose. I was a kid looking for a way to fill my days and make some cash when I fell into the wrong crowd. Worked for a guy I respected. A lot. Turns out the feeling wasn't mutual. Through the jigs and the reels, he made a deal with Zariel behind my back. You know Zariel, right? Archdevil of Avernus. She put this thing in my chest and set me to work. Well, to war. I learned quick how to stay alive. And the engine served me when it came to killing devils. 10 years of that. The stories I could tell. Amúgy, várj, mit akartam mondani? Szerintem azért lehet ennyi szart beszélni a karakterekkel, hogy nem azért, hogy mindegyikkel beszéljél, hanem amelyik szimpatikus, hogy akivel akarsz valamit, azzal kell beszélned. Lényegében, vagy fasz tudja. Guy named Gortash. Politician. Inventor. One of these wheeler-dealer types who seems to have a finger in every pie. I guess I was naive to think everything he got up to was above board. What did I know? I saw a job. A good job. With people I liked. Doing work I was good at. Sometimes I'm jealous of that girl. Oh, to feel so invincible again. Let's hope Damon is as good as he seems. Once my engine's handled, I can focus on more important matters. Tadpoles, cults, frosty pints. Gives me energy, power. But you've seen it in action. Very hard to control. If I'm excited at all, angry, nervous, delighted, enticed, I burn hot. Hot enough to burn anyone who gets close. Agonizing. God's what I wouldn't give for a hug. A pat. Anything. You've never met anyone so desperate for a hug as this one right here. Pathetic perhaps, but true. It's my lot to bear, and I bear it badly. Oh well, can't have it all, can you? Not today, at least. Hey, soldier. Meg is vagy? Amit is mondtál? Még nem. Igen, lehet. Ice devils hate an Ja, nekem inferno, kilépett. but that's an easy one. Ja, bocs. All Kilépett. thuns love projectiles. Jó, What they bedumáltam don't vele. love is getting their bombs Igen, lobbed csak right back in most their lépett ki a faces. beszédből, azért mondta, hogy meg vagy. Demons, on the other hand, A kilépett olyan duma volt, hogy kilépett Ja. belőle magától. everything you've got 'em typed out. Értem. Sharp instincts, sharp weapons, and a knack for improvisation. Nyugodtan nyomogasd, nem kell végighallgatni szerintem ezeket meg. Igen, az egyetértek, meg azért van mindenkinek ilyen sok sztori, aki érdekel, azt meghallgatod, aki nem, az Igen. leszarod. Meg ki vannak dolgozva a karakterek, nem az van, hogy csak oda van dobva egy nesze, hanem az van, hogy ezek jól kidolgozott. Igen, igen. Funny you should ask. I was just thinking about what would have become of us without De a that többi water dumát grid. meghagyom későbbre. I know where I Ezek, am. Ahogy ezek olvas. megmaradnak, nem? Megmarad. Blade of Frontiers on my tail. Sőt, jönnek újak. But what Ja. about you? Igen, már 20-valahány lesz. Lucky you. Sometimes I think I'd be better off indulging in a bit of light oblivion. Well, we may as well make some good memories mixed in with the body horror, huh? Jó, hagyjuk, ennyi elég. Na, igen, elég sok volt a beszéd itt már. Ez beszélgetős epizód volt. Be lehet lívelni a camp. Ja, meddig nyomjuk még amúgy kb? Hát már túl sokáig nem. Akár lehetne ennyi is. Legyen ennyi akkor? Végül is igen, most meg volt a beszélgetés. Igen, meg nekem ezt... úgyis korán kell kelni még, meg mit tudom, holnap is nyomhatjuk. Jó. Szerintem meg lesz az is.
Estére már bőven, Jó, ha ilyen napilap 6 elég környékén már szűkös, bőven. mert lehet, hogy lesz valami kis ivászat. Ja. Bár az ilyen lightos lesz, mert én leszokóba vagyok a piáról, mármint nem is, hogy leszokóba, hanem már nem is akarok egyáltalán inni. Tehát elértem azt a szintet, hogy nekem semmit nem jelent. Akkor menj egyet és közben kilépek, Mentek de igen. egyet. Ja, egy gyors, mert nem is gyorsat, hanem egy rendeset mentek. Rendeset, ja. Nem, nekem a szervezetem leszokott helyettem a PR-ról, szóval igen. Igen, hát én is így, én magamat szoktattam le, de igen. Azt piázás lesz egy részről, más részről meg... Itt az a baj, hogy nem tudom meddig tart. Ja, értem. Avatar elbocsátása. Na jó, mindegy, szóval lehet, hogy ennyiből lesz szűkös a kockulás. Jó, hát akkor meg... Meglátjuk. Elnyúlik, akkor meg elnyúl. Telefon is mindig nálam van, aztán majd...